Köszöntöm nézőinket, ez már az aktuális. A szakmák éjszakájához, az országos rendezvényhez a BSC, a Békéscsabai Szakképzési Centrum is csatlakozott, és pénteken megrendezik a több órán keresztül tartó szakmák éjszakáját. Mucsi Balázs, a BSC főigazgatója vendégünk. Köszönjük, hogy elfogadta a meghívást. Én köszönöm a kívást. Miről is szó lesz pontosan? Mi azért már néhány szót ejtettünk erről. Nem csak diákokat, tanulókat, szülőket, szakmát még nem választott fiatalokat. Kiket várnak? Hát majdnem mindenkit mondhatjuk, nem? Igen, kiegészítem azzal, hogy nagyszülőket is nagy szeretettel várunk, hisz a szakmák éjszakája rendezvény sorozat, egy országos rendezvény, amely már a második alkalommal kerül itt Békéscsabán is megrendezésre, és bizony itt a szakmákat szeretnénk úgy felvonultatni a teljesség igénye nélkül, ahol interaktív módon az oda ellátogató szülők, nagyszülők, gyerekek, vagy még kisebb gyerekek, akár újszülöttek eljönnek hozzánk, és egy kellemes délutánt, egy kellemes estét töltenek el nálunk, ahol közel 70 helyszínen tudnak majd, 70 féle kiállító ponton tudnak majd becsatlakozni ezekbe a szakmáknak a gyakorlati területére, illetve különböző kvízkérdések, szerelési gyakorlatok, meg előadások, és így tovább, amelyeken részt tudnak venni. Tehát ezek a szakmák akkor mondjuk úgy, hogy abszolút fel lesznek vonultatva, tehát itt nem úgy kell elképzelnünk ezt a dolgot, hogy lesz egy tanár, aki szépen leülteti a diákokat, vagy a leendő diákokat, és elmond dolgokat erről a szakmáról, meg hasonlók. Hanem itt be lesz mutatva minden, nem? Hogyha jól tudom, azért itt konkrétan kitelepülnek ezek a szakmák, és egy kicsit talán be is lehet csatlakozni magába a gyakorlatba. Igen, abszolút be lehet csatlakozni a gyakorlatba, sőt a lényeg ez is, hogy fogja meg az ott lévő diák, vagy szülő, vagy később pálya választás előtt álló 8-os vagy 7-es. Próbálja meg, fogja meg, érezze a kezével, érezze az illatokat, érezze a szakmának az élményét, és tényleg valóban próbálja ki. Ez nagyon fontos, de az egészen játékos feladatoktól kezdve az egész komoly előadásig is terjed maga ez az este, hisz tényleg a játékos feladatokon túl az Óbudai Egyetemről is érkeznek hozzánk, ahol igazgató helyettes úr egy szupravezetők, tehát az villamosság területén érdekes, a szupravezetőkről tart egy előadást, amely szintén egy szemléletes módon mutatja be magát, ezt a területet, és ott például nem csak a gyerekeknek szól, hanem azoknak a gyakorló és gyakorlott szakembereknek, akik az adott területen dolgoznak és foglalatoskodnak. Ténylegesen mennyire próbálják felépíteni úgy ezt a néhány órát, vagy ezt az estét, hogy tényleg egy az, hogy mindenki megkapja azt, amit szeretne, fogalmazzunk így, és hogy ne legyen túl sok. Tehát ne unják meg, ne azt mondják, hogy na jó, hát én ezt hozzá se szagolok soha többet. Tehát hogy tudjuk akár a fiatalok, vagy az idősebb generációnak a figyelmét felkelteni, vagy ráirányítani ezekre a dolgokra, azért is nehéz az önök feladata, mint ahogy mondta, a nullától 100 éves korig. Tehát mindenkit várnak. Akkor mindenkinek meg kell felelni valamilyen szinten, be kell mutatni ezeket a szakmákat. Igen, így van. Tehát nullától, mit is értünk nulla éves kor, tehát egész nulla éves korban vagy mi kevésbé tudjuk bevonni őket, bár hozzá kell tenni, hogy az a Szentgyőri tagiskolánk egyik pontján, ott pontosan a gyermekgondozással kapcsolatos feladatok lesznek, tehát így módon a nulla éves kor is már érintett lehet, indirekt módon. A későbbiek folyamán pedig azok az apukák, akik mondjuk el tudnak készíteni kulcstartóként maguknak egy jó sörbontót, akkor az abszolút adekvát lehet az ottani CNC gépeken, vagy akár lézervágón és így tovább keresztül. Anyukák, nagymamák tekintetében pedig szintén vannak olyan foglalkozásaink, amely a szépészet területén lehet érdekes. Minden programnak megvan a saját maga fantázia neve, és ott azt hiszem tükröm, mondd meg nekem, vagy valami ilyesmi néven a kóstagiskolánk vonul ki, és a szépészet területét mutatja be. Tehát azt gondolom, nagyon sok rétű lesz a rendészeti bemutatón keresztül, a robotikán keresztül, és sorolhatnám, tehát több mint 66 vagy 67 ilyen pont lesz. És ezen túl, ami még számunkra különösen érdekes, és ami miatt érdemes kilátogatni hozzánk,
hogy a megy és a város vállalkozói és vállalkozásai is felsorakoznak nálunk, hisz látjuk azt, hogy ők is tudják azt, hogy milyen munkaerő hiánnyal küzdenek, és ők is próbálják szimpatikusabbá tenni azt a területet, amellyel egyébként ők foglalatoskodnak, és próbálják meggyőzni az oda látogatókat, mert hisz a pályorientáció, mint olyan egy fontos üzenete ennek a területnek, ennek az éjszakának. És ők is próbálják meggyőzni az ott lévő közönséget, hogy náluk bizony helyben van lehetőség munkát vállalni, és jöjjenek ide, hisz érdemesnek tartják a Békés Csabai Szakképzési Centrumot, hogy megfelelő tudást kapjanak, és próbálják ki először, és hogyha szimpatikus nekik az adott szakma, akkor tanuljanak nálunk, majd menjenek tovább itt Békés Csabán vagy a környékben. Kapjanak és szerezzenek munkát maguknak. Egyébként hány ilyen vállalkozás van mondjuk úgy a BSC látó körében vagy látószögében? Azért önök nagy vállalkozásokkal folyamatosan tartják a kapcsolatot, sőt, hát ennél tovább is megyek, hogyha jól tudom, közös programokat, vagy tehát közösen próbálnak tudást átadni, és egy-egy szakmára konkrétan megoldást találni, akár szakember hiányra, stb. Igen, a Békés-Csabai Szakképzési Centrum feladata nem csak az, hogy kiváló szakképzett szakembereket biztosítson a munkaerőpiac tekintetében közkézre, hanem az is egy feladatunk, hogy a környékünkben lévő minden típusú munkaerőpiaci kérdésre egyfajta választ, vagy preventív választ adjunk, ezért is vannak különböző fórumaink, ahol a legkisebbtől a legnagyobb vállalkozásokig, hál' Istennek nagyon sokan keresnek minket, de szintén mi is keresünk őket, és különböző ankétokat vagy szimpóziumokat tartunk. Ezért is volt nagyon egyszerű körbe kiabálni ezeket a vállalkozásokat, hogy volna kedvük becsatlakozni. Hát olyannyira volna kedvük, hogy bizony vannak olyanok, akik nem biztos, hogy a fő területre beférnek, mert annyian érkeznének. Egyébként az együttműködőknek a száma az megközelít az 500 vállalkozást itt a Békés-Csabai Szakképzési Centrum területén, tehát viszonylag széles körű az együttműködői közösség, akivel mi megpróbálunk mindenféle kapcsolatot tartani és a legjobbat nyújtani nekik. Szakképzési centrum egyébként rengeteg szakmát kínál, oktat, és mondjuk úgy, hogy tökéletesen elsajátíthatóvá tesz. Ugye nem csak a fiatal, hanem akár az idősebb, vagy a felnőtt generáció számára is. Most, hogyha megnézzük egyébként Békés-Csabai, Békés-megyei viszonylatban ezeket a vállalkozásokat és ezeket a szakmákat, akkor mik azok, amire azt mondja egy fiatal, hogy nem tudom, hogy heggesztő leszek, biztos, hogy el tudok helyezkedni. Hát mondjuk ilyen teszem azt akár egy nyomdászképzés, ami teljesen más terület, de vannak-e ilyenek, hogy tényleg azt lehet mondani akár egy fiatalnak, vagy egy idősebbnek, aki már mondjuk úgy, hogy nem is lát kiutat az egészből, vagy abból, hogy mondjuk nincsen munkája, hogy hát hogyha ezt csinálja ennyi meg ennyi, tehát rövid idő alatt képzett szakember tudunk önből, vagy belőled faragni, és ide el lehet menni dolgozni, ilyen egyszerűen. Igen, közel 100 szakmát oktatunk. Én most jelen pillanatban, míg a kérdést hallgattam, elkezdtem gondolkozni, melyik ez a szakma, amire ez nem mondható el. És sajnos nem jutottam eredményre, ugyanis majd minden szakmánkban el tudjuk azt mondani, hogy ki az együttműködőnk, aki várja azt a képzett szakembert. Vagy el tudjuk azt mondani, hogy azok az együttműködők, akik a felsőfokú szakképzésben vesznek részt, vagy ugye felső oktatási intézmények, egyetemek, stb., akik együttműködőink, nem véletlenül látogat el hozzánk, akár az Óbudai Egyetem személyesen ide hozzánk a szakmák éjszakára, hogy kik azok, akiket várnak. És bizony a szakképzési centrum jelentős részében, tehát azt merem mondani, hogy 3-4 tagiskolánkban 70-80% vagy akár 90%-ban választják a felsőfokú szakképzést, tehát mennek tovább főiskolára, egyetemre. Szeretnénk ezt a sztereotípiát akár a szakmák éjszakájával ledönteni, hogy aki a szakképzést választja, vagy szakgimnáziumot választja, annak nincs tovább, dehogy nincs tovább. Mai hír egyébként, nagyon büszke vagyok rá, hogy OKTV versenyen a Széchenyi diákunk első helyezett lesz. Azon az OKTV versenyen, ahol a gimnáziumok, a szakgimnáziumok és gyakorlatilag minden középfokú iskola részt vesz. Itt vannak nálunk ezek a diákok, itt van nálunk ez az oktatás. Tehát van hova tovább egyrészt, ugye ez az egyik üzenete, hogy van hova tovább a továbbtanulás szempontjából is. Valamint ott vannak azok a cégek és vállalkozások is, hogyha akik keresik a munkavállalót, a szakképzett munkavállalót,
akik azt mondják, és ezt többször hangoztatják, hogy egy igazán jól képzett szakember az nekik sokkal többet ér, mint egy rosszul megválasztott diplomás ember, aki oda megy hozzájuk és munkát próbál vállalni. Tehát mi egyfajta kapcsolat is tudunk a kereskedelmi iparkamarával és az agrárkamarával együtt, egy kapcsolatot is tudunk kínálni és felmutatni azoknak a pályaválasztás előtt álló diákoknak, vagy éppen tanuló diákoknak, hogy honnan és hova mehet tovább, tehát egyfajta életpálya modellt tudunk nekik bemutatni, hogy itt Békés megyében, és ez nagyon fontos, itt a közvetlen környezetünkben hol és merre tudnak elhelyezkedni. Én úgy gondolom, hogy tisztességes bérezésért, fizetésért. És úgy tűnik egyébként, hogy változik mondjuk úgy a szakemberek, a jó szakemberek megítélése is. Én még az én, mondjuk úgy én időmben, tehát hogyha visszagondolok rá, mindenki gimnáziumba akart menni, és utána pedig főiskolára vagy egyetemre. Na de hogy telnek múlnak az évek, látjuk, hogy ez nem így működik, tehát nem feltétlenül lehet azzal elhelyezkedni, hogy van az embernek egy diplomája. Mit látnak egyébként? A vállalkozások megítélése az természetesen az, hogy kell a jó szakember, de kívülről még milyen információk jutnak vissza akár önökhöz? Azt látjuk, éppen most voltunk egy fórumon, ahol előadást tartottunk, és munkaadókkal volt egy beszélgetésünk, oda egy személyes beszélgetésünk, és ők mondták azt, hogy villamosmérnököket is alkalmaznak, és azt mondják, hogy nagyon sokan vannak azok, akik nem a szakképzésből, szakgimnáziumból, mostani nevén nevezett szakgimnáziumból mentek tovább mondjuk műszaki területen. Ők is nyilván felvételt tudnak nyerni, és el tudják végezni, és tisztességgel tudják végezni a tanulmányaikat, majd tisztességes munkavállalók lesznek belőlük, de azok az emberek, akik úgy kerülnek ki a munkaerőpiacra, hogy korábban semmiféle képzettségük nem volt, tehát egy általános típusú képzésben vettek, vagy oktatási rendszerben vettek részt, ők olyan hiánnyal küzdenek, tehát olyan alapvető tudás hiányával küzdenek, akár végzett mérnökként, amelyet egyébként lehet, hogy a szakgimnázium az kézzelfoghatóan megadhat nekik. Tehát én úgy gondolom, egy komoly előny, akár a felsőoktatás területén is egy komoly előny lehet az, hogy a szakgimnáziumba végez valaki. Arról nem is beszélve, én magam is gimnáziumban végeztem, és amikor, és nagyon örülök, és nagyon szerettem, és nagyon becsülöm és tisztelem azt a területet, de amikor végeztem és pedagógus lettem, akkor láttam, hogy én értek a tanársághoz, de valójában azok a kortársaim, akikkel együtt végeztem és akkori szakközépiskolát végeztek, őnek bizony ott van egy szakma mellette a kezükben, és bármikor arra építve tudnak tovább fejlődni, vagy azon a területen el tudnak helyezkedni és tovább tudják gondolni életüket. Úgyhogy ezért is gondolnám azt, hogy a választás az jó lehet, hogyha valaki egy szakma felé orientálódik. Ezt látjuk egyébként nyugati példákból, tehát sőt világpéldákból, hogy az emberek legnagyobb része küzd azzal, a munkadók legnagyobb része, hogy szakképzett szakemberre van szükség, pedig ott a felnőtt oktatásnak komoly, vagy felnőtt képzésnek komoly hagyományai vannak, és bizony előfordulhat az, hogy egy Ausztrália tekintetében 107%-os szakképzettséggel bírnak az emberek. Hát hogy lehet 107%-os? Úgy, hogy valakinek több szakmája van. Tehát gyakorlatilag a lakosság statisztikai számát meghaladó szám az, akik szakképzettséggel bírnak. Én azt gondolom, hogy Magyarországnak és itt a környezetünknek is ez lehet a jövője, hogy megfelelő szakképzettséget kell szerezni, hisz a szakma presztízsét. Én úgy gondolom, hogy látjuk azt, hogy a hiány, a szakember hiány miatt szépen kezdi visszanyerni, megfelelő fizetéssel, egzisztenciális környezetben lehet végezni a munkájukat, és ehhez én azt gondolom, hogy az oktatás és maga a képzés tekintetében a Békés Csabai Szakképzési Centrum adekvát partner lehet. És akkor még visszatérve magára a rendezvényre, ugye szakmák éjszakája, tehát akkor konkrét helyszín, azt ugye mondtuk már, hogy kiket várnak, és hány órára lehet oda menni, és ott egyből mi fogadja majd a látogatókat, ami szintén fontos lehet. Igen, tehát a Gyulai út 32/1 szám alá várjuk a diákokat, az Békés Csabai Szakképzési Centrum központi épülete, mellett a CVAK tagiskolánk, illetve a Trefort tagiskolánk, tehát ez egy helyen lévő tagiskolákban lesz mind a 8 Békés Csabai tagiskola.
a szakmák éjszakájáról egyébként pontosabb és bővebb információt a szakmák éjszakája.bsc.hu oldalon lehet találni. Ott föl van sorolva az összes program, tényleg nagyon izgalmas programok vannak mindenkinek, nagyon ajánlom. És este 6 órától 10 óráig, este 10 óráig várjuk az érdeklődőket nagyon nagy szeretettel. Köszönjük szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat, reméljük, hogy minél többen lesznek önöknél. Én köszönöm. Mucsi Balázzsal, a Békés Csabai Szakképzési Centrum főigazgatójával beszélgettem itt az Aktuálisban, mégpedig a péntek este kezdődő szakmák éjszakájáról. Este 6 órakor kezdődik, és mindenkit várnak szeretettel. Köszönjük megtisztelő figyelmüket, további kellemes estét kívánok, viszontlátásra!